share a truly wonderful and special experience here tonight, listening to the Virtuosos, the Hungarian Classical Musical Talent Contest, which represents a unique initiative in Hungary. Megint itt állunk valaminek a küszöbén, és én azt gondolom, hogy a világkarrierje kezdődött el ezeknek a fiataloknak. Egyszerűen nem tudta elhinni a New York-i közönség, hogy ilyen van, és hogy vannak ilyen tehetséges gyerekek, magyar tehetséges fiatalok. Fantasztikus koncert volt. Én, amikor megérkeztünk New York-ba, akkor már tudtam, hogy fogok sokat gyakorolni. Attól még, hogy várost is néztünk, minden nap gyakoroltam, és készültem a ma esti koncertre, mert ez nagyon fontos lépés volt az én életemben. Fantasztikusan éreztem magamat, és ilyenre nem mertem gondolni, mielőtt jelentkeztem a Virtuosokba, hogy New York-ba eljuthatok ilyen messzi pontra is játszhatok. A koncert nagyon jó volt, jó érzés. A Maestro Plácido Domingo azt mondott, hogy nagyon szépen játszottam, mondott valamilyen kritikát is, hogy hogyan szeretné jobban, de nagyon tetszik ilyen embereket, akik tényleg a igazat megmondanak, és abból én tanulhatnák, és azt is megcsináltam, szóval. Oh my God, I have so many emotions about the Virtuoso program. I was blown away by seeing the people tonight, the little guy, the girl, the older kids, you know. It's unbelievable. It's so good. It made my day. I am so happy that my father is behind something like this. You know, you pick the right guy, trust me, he will help. And obviously where the Domingo name is, and you know, we all feel we have a responsibility to continue giving this beautiful thing to the world, which is music. Nagyon boldog vagyok, hogy itt játszhattam a Lincoln Centerben, és a Maestro eljött erre a koncertre is meghallgatni minket, és így újra találkozhattam vele, és ez egy külön nagy élmény számomra, hogy ismét találkozhatok vele itt New Yorkban is. És nagyon nagy öröm, hogy követi a, úgymond a pályafutásom és az életemet, és kapcsolatban lehetek vele. Ez a ma este egy csodálatos este volt számomra. Én imádom a Virtuosokat, imádom a csapatot, szeretem a stábot. Nagyon szeretek a srácokkal együtt játszani, Gyuszival, Amiráékkal, vagy bárkivel tényleg. Nagyon, nagyon jó dolog, amikor egymásra tudunk figyelni, és már annyira össze vagyunk szokva, hogy már csak egy lélegzetvételből vagy egy szusszanásból halljuk azt, hogy kinek melyik ütemére vagy melyik szünetre kell rájöjjünk. Össze vagyunk szokva is, és ez szerintem hallatszik az ováción is. A Virtuosok az több, mint egy komoly zenei műsor. Ez egy startup, ez egy olyan formátum, amit a világon mindenfelé látni fognak majd a nézők. Ez egy magyar fejlesztés, egy magyar innováció, úgyhogy mindenféleképpen szükség volt rá, hogy ez itt legyen, megmutassuk, és hát a mai este pedig ennek megfelelően jól sikerült, és hát tényleg a jövő profi zenészeit látjuk, és köszönjük nektek, hogy elhoztátok őket. Batta András mondott egy nagyon jó mondatot, hogy szerinte a Virtuosok fogja átvinni a klasszikus zenét a túlsó partra. Lassan kezdem elhinni, azt gondolom, hogy nagyon fantasztikus, hogy itt lehettünk, és tényleg köszönet a szervezőknek, köszönet az Operaháznak, köszönet Vincze Máténak, a Magyar Kulturális Intézetnek, hogy itt lehetünk, és a Máté fogalmazta meg nagyon jól, hogy igen, meg kell mutatni a hagyományokat, meg kell mutatni a múltat, meg kell mutatni a jelent, és meg kell mutatni a jövőt, és hát ha ők azt mondják, hogy mi vagyunk a jövő, akkor szerintem nekünk ezt csak el kell hinni.